Köszönöm szépen. Sok szeretettel köszöntöm Önöket ezen a nagy napon. Azért nagy nap, mert elég látványosan elindul egy projekt, amiben nagyon sok partnerünk van. Partner a 22 társasház, és így Önök, akik jelen vannak ezen a mai napon, mondhatom bátran azt, hogy Önök is a konzorciumi partnereink. Én nagyon bizakodom abba, hogy ez az elindult közösségfejlesztő program, amin már számtalanszor találkozhattunk Önökkel, például a szomszédsági tanács ülésén, segíteni fog nekünk abba, hogy a létező és a projekttel kapcsolatos, a terület fejlesztésével kapcsolatos valamennyi információt minél szélesebb körbe és minél hitelesebben megoszthassuk Önökkel. Ez a mai táblaavató kis ünnepségünk arra is jó, hogy végigtekintsük az eddigi tevékenységünket, és elgondolkozzunk azon, hogy mi is az a következő lépés, amit meg fogunk tenni. Elég látványos programok is lesznek, hiszen a társasházakban, ha megindul az építkezés, az nagyon látványos lesz. A kevésbé látványos pedig az lesz, amikor a közösségi házba elindulnak a programok. Úgy gondolom, hogy velem együtt mondják Önök is azt, hogy reméljük, hogy minél előbb elkezdődik, és reméljük, hogy határidőre minden programunk be fog fejeződni. Számítunk az Önök segítségére, és köszönöm előre is azt, hogy részt fognak venni valamennyi közösségi programunkon. És azt gondolom, hogy nem marad más hátra, mint hogy azt kívánjam Önöknek, hogy jó egészségben és legközelebb is a következő rendezvényünkön ugyanilyen nagy számban legyenek jelen. Köszönöm szépen! És köszönjük, és